Köszöntöm a Kemma Podcast hallgatóit. A mai adásban a Gerecse 50-ről fogunk beszélgetni, ugyanis hétvégén lesz majd a 41. alkalom, hogy elindul ez a szuper kis túra. Ugye szokás szerint az 50, a 30, a 20 és a 10-es kilométereket lehet majd megtenni. A vendégem pedig nem más, mint Horváth Zoltán, a magyarországi IVV elnöke. Szép napot kívánok! Szép napot kívánok! Én is köszöntöm önöket, illetve a hallgatókat. Először beszéljünk egy icipicit a kezdetekről, hogy mi volt annak idején a cél, amikor kitalálták ezt a Gerecse 50-et? Először is azt el kell mondanom, hogy sportszerető, mi pedig természetbarát szerető család vagyunk, elég csak egyetlen egyszeres példát mondani. Édesapám Horváth József az országos kéktúra egyes számú teljesítője. És annak az azért, akkor Budapesten laktunk, annak az az érdekes szituációja van, hogy csoportot szervezett, hogy bejárták, és egyszerre fogják 80 teljesíteni, 7-en lemondták. És ő mégis bement a miniszterhez, és azt mondta, hogy 3 óra fizetetlen szabadságot kér. Hát én nem tudom, ugye kíváncsi lettem volna, mit szólt a miniszter úr, hogy azt-e, hogy jól vagy-e, Józsikám, normális vagy-e, hogy de miért, mi történt, megijedt először. És akkor elmondta, és elment, megcsinálta, és ő az egyes számú teljesítő. Büszkén mondom, hogy belenevette a családba, édesanyám is, testvéreim is mind teljesítették, és ebből következik, hogy feleségem is, én is, mind a két gyerekünk országos kéktúrának a teljesítője vagyunk. Így aztán nem volt nehéz szeretni, hogy úgy mondjam, a természetet, és továbbadtuk generációra generációra, és mindig azon törtem a fejemet, hogy hogyan oszthatom meg, ha már családilag meg lehet osztani a természetjárás örömét, amelyet játékosan kezdtünk el, de később már rájöttünk, hogy a természetet szolgálja. Ahogy növekedtem, ahogy jártam az iskolákat, én is elhatároztam, hogy beiratkozott termény a Lokomotív Egyesületnek, voltam az első tagja, aztán Trottinligetre költöztünk, és aztán Komárom-Esztergom megyébe kezdtem el dolgozni, és akkor már több szakosztálynak is a tagja voltam, és ahogy nőttek a gyerekek, vittük őket is, ahogy minket, édesapámét, édesanyámét, úgy minket is vittek, illetve én is vittem a családot. És ehhez tartozik még egy érdekes, nagyon kedves történet, az Zemplén megyébe kéktúráztunk a család, és azt vettem észre, hogy előre köszönnek idős nénik, bácsik, édesapámnak. És amikor pihenőre voltunk, akkor pihenőre tértünk a kösé után, pokróc letakarva, előkészítve a hozott rántott hús, nagyon szerettük mindig meg az uborka salátát, akkor vettem a bátorságot gyerekfejjel, és mondom, apuka, kérdezhetek valamit? Mi? Apukát mindenki ismeri, járt már itt többször. És akkor elmosolyodott magának, és kérdeztem, miért kérdezem? Hát mondom, azért, mert előre köszöntek mindenki. És ő ment el, ugye ő vezette a családot, és azt mondja, hogy kisfiam, tanuld meg ezt, és vedd feladatnak, hogy valóban engem nem ismertek, de nagyon szeretnek, mint idegent, és örültek, hogy a községükbe, falunkba áthaladnak turisták, és megtudták, hogy Budapestről, meg Budapest környékéről csodálkoztak, és már is megmondom neked, hogy te nagyon szépen gyalogolsz, de tanuld meg azt, hogy előre próbálj köszönni. Na, mondanom se kell, hogy akkor előre szaladtam, és mindenki, ahol kapuba álltak, felnőttek, előre próbáltam köszönni. Na, itt kezdődött a természetjárásnak a szeretete, hogy ahogy növekedett az ember, úgy magunk is éreztük, egyrészt jó volt a családi együtt, egy másrészt pedig iskolába kerültem, hívtam az osztálytársakat, és később azt gondoltam, hogy szakosztálytag leszek, és később azt gondoltam, hogy beiratkozunk ide is, oda is, és járjuk a természetet. Hát így lehet megszeretni és megismerni Magyarországot, akkor a fő feladat az országos kéktúra volt, és nagyon sokáig, 25-30 évig csináltuk, de nem is az volt a cél, hogy lerohanjuk, hanem az volt, hogy csak nyáron, meg iskolai szünetekbe lehetett ilyen családot vinni magunkkal, és arra mindig vigyáznunk kellett, hogy kényszerből soha ne vegyük el a gyerekeket. Én őszintén megmondom, lehet, hogy megtörtént, de nem emlékszek rá, hogy sírtak volna, menjünk, ne menjünk sehova. Ez valahogy kiesett, tehát nem jött elő,
Semmiféle, nem tudom, ezt édesapámnak köszönhetem, ő megoldotta velünk, hogy mentünk szívesen, akkor tudat alatt bennem is kialakult, hogy ugyanezt kell csinálni a gyerekeimmel, és ugyanezt kell csinálni a felnőtt osztálytársaimmal, illetve akikkel osztály, általános iskola, középiskola, egyetem, stb., és mindenkit sikerült megmesgezni. Úgyhogy ezt akkor, amikor Megyegyi Jánnak lettem, tulajdonképpen összefügg a Gerecse 50-nek a mutációjával is, mégpedig olyan apropóból, hogy mint természetbarát vezető, akkor fölkértek, megbíztak, hogy legyek a Megyei Természetbarát Szövetségnek az elnöke, de akkor még csak a Megyei Szabadidősport Szövetségnek voltam az elnöke. Úgyhogy elmentünk Németországba egy értekezletre, és akkor döntöttük el, hogy a szabadidősporton belül megcsináljuk a természetjáró csoportot is, és létre fogjuk hozni a természetjáró szövetséget is. Úgyhogy aztán szervezeti kereteket adtunk ennek, és így már könnyű volt, orrános múltunk van a kezdő munka, rendszerünkben feleségem Orván központban dolgozott. Én Dalabáros irodavezető voltam, tehát ez természetes volt, hogy a Tolánosot nem megalakítottuk a szakosztályt, és az már csak érdekességből mondom, hogy a feleségem is nagyon szerette ezt a szervező munkát, és ő lett a szakosztályvezetője, és az ő munkatársának sikerült átadni nekem 40 év után a Megyei Természetbarát Szövetség tiszti elnöki rangját. Ez azért érdekes, mert tulajdonképpen a Pápai Lászlóné Irma velünk túrázott, eljött velünk, és láttam a családunknak a múltját, és kimondatlanul, parancs nélkül, hanem csak példamutatással megszerettettük vele a természetjárás családjával is, és természetesen a munkatársokkal is. Úgyhogy aztán most ő lett az új elnök, és megy ez tovább a maga útján. Ha van példamutatás, és van élmény, akkor megismerhetjük az egész országot, és eleinte természetesen családilag még csak a ország határain belül, de mivel édesapám a Vasúti Minisztériumban dolgozott, ezért a családnak ingyen szabadítja volt egész Európára, úgyhogy Ausztriába, Svájcba, Németországba eljutottunk, ahova aztán az IVV jóvoltából találkoztunk, jöttek Magyarországra is IVV-sek, a Gerecse 50-re, bár amikor megalakítottuk a Gerecse 50-et, jöttek IVV-sek, akkor mi is elhatároztuk, hogy mi is ezt meg fogjuk oldani, és szervezetileg tagjai leszünk. Az IVV, ez a Nemzetközi Néhsport Szövetségnek a német rövidítése, és akkor meghívtak Németországba, és hogy úgy mondjam, beléptünk, hazajöttünk, itt pedig meghirdettük országosan, hogy akik akarnak, 10-20, akkor még csak 10-el és 20-szal kezdtünk, 50-ről még szó se volt, de mivel külföldön annyian nógattak minket, hogy Zoltán csinálja 50 kilométert Komárom-Esztergom megyébe, és mondtam, hogy gyerekek, még kicsik a gyerekek, várjatok. Aztán az élet közbeszólt. 81-ben megszervezték az első legnagyobb, leghosszabb távú magyarországi teljesítménytúrát, a Kinizsi Százat, és annak a célja Szárligeten volt. Mi szomszéd megye vagyunk, ugye, és mondták, hogy láttak engem rövidebb túrákon, találkoztunk, különösen a pesti túrákon, mivel a lokomotív tagja voltam, találkoztunk sok emberrel, azért meghívtak a célba, hogy Zoltán gyere, a vasárnap, ugye, szombaton indult, vasárnapért véget, ugye 100 kilométer, 24 órás túra, gyere, nézd meg az embereket. Na most el is mentem kollégámmal, Nyugodt Gyégékőbe, ő már sajnos nincs, közöttünk Adolf Miklós barátom, aki aztán a főtitkárom lett, és hosszú évtizedeken át a jobb kezem is, egymás után érkeztek be a túrázók, de nagyon kevesen. Tudtuk, hogy 101-2-3-on indulhattak, és több mint a fele nem érkezett be, és beszélgettünk arról, hogy ez mennyire megterhelő, mennyire sok a szervezetben. Én egy mondatot mondtam akkor a Miklósnak, hogy te Miklós, ez nem szerencsés, ez nem jó példamutatás. Ennek a fele is elég lenne Komáromban. Akkor még csak ugye Komárom megye voltunk, nem Komárom, Esztergom megye, és mondom, ennek bőven elég lenne a fele a Gerecsében. Erre rám nézett, azt mondja, csináld meg. Mondom, Miklós, hogy érted, hogy én csináljam? Azt mondta, hogy az elnök, mondom, te meg a főtitkár.
csináljuk meg. Ott Szárligeten megbeszéltük, volt még egy nagyon jó két barátunk, Narai László, a Tatai Garai főorvosunknak az édesapja, aki szeretett velünk túrázni, ugye mindig bogarázta a térképeket, és nagyon értett hozzá. Hárman ültünk le, és három féle kisebb eltéréssel azonos elgondolásunk volt a jelecsébe, és akkor végül a mitósra rá bólintottunk. Ez 81 őszén volt. Tehát 81 tavaszán megcsinálták a 100 kilométert, 81 őszén kitaláltuk, hogy hogy legyen a Gerecse 50, és meghirdettük április harmadik szombatjára. Sokan kérdezték, hogy miért pont akkor. Én arra emlékszem, nem tudom mennyire tértünk ide, ki kellett térnünk Hűsvétről, és mondom, a végére ne hagyjuk, korábban nem elhűsebb van, akkor legyen a harmadik. És így született meg a Gerecse 50, a Pinizsis házas után, és Magyarországon első. Aztán ezután, akkor 415-en voltak. Mm-hmm. Nekünk az rengeteg volt. Szám. A 100 Pinizsihez képest, 415-en ez csodálatos. Na, aztán valami csodálatos dolog beindult, és jöttek az emberek. Ennek aztán természetesen számos oka van. Nem a szövetség a fő oka, hanem az, hogy nagyon nagy gondot fordítottunk arra, hogy a jelzett utak rendben legyenek. Hát kitaláltuk 10-20-at először, aztán később 30-at, és 50-et azt azonnal ugye megterveztük, és természetesen mindegyiket más-más színnel lefestettünk, mert mindig is azt hallottuk, néha megszívtak bennünket, hogy egy kicsit sok lesz a festés. Mondom, gyerekek, minden elágazáshoz én azt mondom, lehet, hogy később fogunk ritkítani, és nem lesz karácsonyfa egyetlen. Ezt én megígérem, hogy agyonfestjük, de hozzá kell szoktatni az embereket, hogy soha jelzett útról ne térjenek le, ne rövidítsenek, és ezért szolgáljuk ki őket. Én most már utólag mondom, nem magunkat dicsérem, amit egyszer a 40-et is megcsináltuk, amikor 40 éves volt a keresetúra, mindenki megköszönte. A német rendszerben, meg a nyugati rendszerben nem sávjelzések voltak, hanem főkijelzések. Én a érintett községeket, tehát Tatától kezdve, Tardoson keresztül, akkori polgármestereket megkerestem, hogy engedik-e, hogy a községen áthaladó utunkat megjelöljük. Ott nagyon szépen és ügyesen figyelmeztettek arra, hogy de ne festetek minden fára, természetesen megfogadtuk. A lényeg az, hogy első perctől kezdve hobbim volt, vagy akarattal, de azt mondtam, hogy gyerekek a jelzésből egy se hiányozhat, vezetni kell az embereket. És ugyan csináltunk már akkor is térképet, de azt nem szeretem, és itt is érdekes az élet, hogy észrevettük, hogy itt túráznak, tanulják, hogy hol kell menni, merre kell menni, stb. Mondom, gyerekek, fehér pöttyön menjetek be, az az 50 kilométer, a zöld pöttyön menjetek, mert az a 20 kilométer, a kék pöttyön menjetek, mert az, aztán a 30 lett a sárga pötty, és ez a pöttyjelzés megnyugtatta őket. Elrakták a térképet, és azt mondták, hogy a pöttyöt keressük, meg is találták. Tehát a lényeg az, hogy nagyon kevés elveszésről, meg keresésről tudnék beszámolni, ha kellene. Nem kell szerencsére, mert az útjelzéseket szívügyünknek tekintettük, és az utóbbi évtizedekben azért lemásoltam, én 17 évig voltam a Magyar Természetjáró Szövetség gyulántúli alelnöke, mert akkor az volt a szokás, hogy Kelet-Magyarországról választottak egy alelnököt, és Nyugat-Magyarországról, és a 9 gyulántúli megyének a alelnöke voltam 17 évig, és sok mindent ellestem, amit Komárom megyébe is meg. Na most ez volt a legfontosabb az útjelzés, és bizony én is szorgalmaztam, nem csak az országos képet, hanem mindenhol megnyugtató volt. Mi Fehér megyébe szeretnénk, hogy észak-középhegységbe, és a Soponi hegységek voltak a kedvenc helyeink, és mindenhol árgus figyelemmel voltam, a szemekkel figyeltem, hogy a jelzés megvan-e. Mert hoztam térképet, de azért szeretném csodálni a természetet, és a jelzések megnyugtatnak. Na most ezt a hagyományt megtartottuk, és a mai napig él ez a végkérdezés, amit szakmailag elismerek, hogy nem szabványfestés, de a szabványfestésre ott van a fő felelős a Magyar Természetjáró Szövetség. Hál' Istennek az utóbbi 10-15 évben bevezették, szorgalmaztuk mi is megyei elnökök, hogy legyen pályázati lehetőség, rendszer,
meg is alkották, és a utakat Komárom-Esztergom megyében szabványszerűen festettük. Körülbelül 700 kilométer útjelzés van, ez is nyilvánvalóan tartva, és az egyik legszorgalmasabb ívévé túrázón, nyugodjék végében tavaly sajnos elhúnyt Hitler Antal, ő is szakosztályvezető volt, de az teljes magyarországi utárolrendszert feltérképezte, méterre, kilométer, mindenre tudjuk, mettől meddig tart, és meg is vannak ennek a felelősei. Most a Magyar Természetjáró Szövetségnek hála, minden évben van úgy érzésfestés is, nem tudunk sokat, 100-200-at lehet kilométert megcsinálni, mert egyrészt aprólékos munka, másrészt pedig meg kell tervezni az útjelzés. Ez megvan oldva Komárom-Esztergom megyében, de gyorsan kijelenthetem, hogy már csak tag vagyok a MTS-be, de természetesen a megyét vittem, az turista jelzések tekintetében Dorogtól Oroszlányig, hogy úgy mondjam, rendben van, sőt, ki is találtunk új útjelzéseket, vagy esetleg erről is tudok majd mesélni, mert fölfedeztük, hogy Komárom megyének a Vakon felé eső része egy kicsit hiányos a tekintetben, hogy nincsenek útjelzések, pedig hát vannak szép községek ott is, ha csak Ácsteszét emlegetem, a Táncsics Múzeummal, ha csak Csatkát emlegetem, a Kegyhelyen népszerűek az ottani rendezvények, ebben mi is 27 évvel ezelőtt léptünk, és létrehoztuk az Ácsteszéri túrarendszert, ott is 4 útvonal van, összesen 52 kilométeren, de lehet választani. 7 kilométer, 14 kilométer, 10 kilométer, 20 kilométer, meg 32 kilométer, tehát szabadon választanak az emberek. Gyakorlatilag azt mondom, hogy a Gerecse útjelzése rendben van, de olyan könnyen nem tudjuk venni, mert a természet dolgozik. Ezeket 5 évente, 10 évente, de ennyire nem lehet megszabni, amilyen az időjárás tönkreteszi, és ezért úgynevezett útjelző festő felelősöket, ahogy a Magyar Természetjáró Szövetség nagyon okosan kitalálta a pályázati rendszert, mi pedig megyei szinten megvalósítottuk azt, hogy a régi járásokban gondolkodva, de inkább a szakosztályokban gyerekek osztáltak meg úgy a felelősöket, hogy legyen túravezető, hogy legyen útfestő felelős, legyen oktatási képzés, mert ugye az is egy vonzerő, hogy különféle fokozatokat lehet elérni a minősítésekbe. Ez is biztosítja azt, hogy bátran be lehet a csoportokat vállalni felelősséggel, mert csak képzett túravezetők vezethetnek túrát, akik nem csak a csoportokért felelnek, hanem magukért is, és felelnek azért, hogy a természetben az ember tényleg gyógyuljon, és ne vállalja az átlagon felelő teljesítmény. Mi az 50 kilométerre nem rábeszélni szoktuk az embereket, hanem szoktatni a 10 és a 20 kilométerre, és most gonoszul zárójelből megjegyzem, ő belőlük lesznek az 50 kilométeresek. És ha ez sikerül tudatilag is helyes útra terelni ezt a politikát, a sportpolitikát, így is mondhatnám, akkor biztos, hogy nem adják fel a Gerecse 50-et, mert nem fognak elindulni földkészületre. Igen, igen. És hát tulajdonképpen ebből a 400-ból aztán már most ott tartunk, hogy 6-7 ezer ember túrázik, és volt ennél több is, arra emlékszem, és igen, ugye igen. Egy darabig ez úgy ment, hogy tulajdonképpen bármennyi ember mehetett, igen, igen. És akkor utána lett bevezetve ez a rendszer, hogy előre kell nevezni, hogy mégiscsak azért ne legyen igen. Ennyire leterhelve az erdő, mert annyira igen. Népszerű lett a Gerecse 50, hogy igazából tényleg én is voltam számtalanszor ugye a szakmámból kifolyólag interjúzni, végigmentünk mi is, és láttam, hogy mennyi ember, és tényleg azt látja otthon is, hogyha kinéz valaki az ablakon, hogyha arra felé lakik, amerre ugye föl lehet menni az útvonalon, hogy csak jönnek az emberek, a családok, baráti társaságok, és tényleg olyan fiatalok is vannak, akik tényleg szívből csinálják. Úgyhogy tényleg azért a célját igen. Mindenképpen elérte, de akkor most már ott tartunk, hogy akkor nevezni kell. Igen, az az igazság, hogy a szövetségünk is, de én magam is azért nagyon örülünk, hogy sokan túráznak. De annak nem, hogy egy nap 7-8, és ugye volt rá például sajnos, hogy 11 ezeren is túráztak. Persze ennek volt más átrújtője is, hogy
9000-en neveznek, és 2000-en körülbelül, nem tudjuk igazolni se, 2000-en körülbelül elmentek csak úgy. Na most engem nem az zavart, hogy elfogyott a zsíros kenyér is az a 2000, mert azok is beálltak persze a sorba, hanem az zavart, hogy ebbe a 2000-be szerintem a fele legalább nem készült föl. És ez aggodalomra adott. Tehát ezt nem lehet. Én nagyon jó kapcsolatot teremtettem a területeken levő igazgatókkal, illetve erdészetekkel, és azért beszélgettünk arról, hogy limitálni kellene, ez egy kicsit csúnya szó, idegen szó, de mégiscsak be kellene húzni a féket, mert tudok azért olyan példát, hogy a Agorától a János Horrásig állt a sor. És ez nem jó. Ez nem jó, amikor elkezdtük a 415 fővel, aztán 1000-2000, nagyon-nagyon jó hangulat volt. Családi hangulat. Ez 11000 embernél már megszűnt. Igen. Megszűnt a családi hangulat. Nem tudták egymást előzni. Indulatok jöttek elő, stb. És akkor beszéltünk róla, hogy próbáljuk meghúzni azokat a vonalakat, és szerencsére a számítógép is segít, tehát egész pontosan meghatározhatjuk, hogy melyik távra mennyien jöjjenek, és akkor egyrészt jobban tudjuk vállalni a olyan szempontból a felelősséget, hogy számon tartjuk őket, természetesen a ellenőrző állomásokat, a 10 ellenőrző állomásokat, ott is a oklevelükre, amit kinyomtattak magukra, pontosabban a rajtlapukra, megkapják, hogy ott voltak ellenőrizhetők, rajtban már láthattuk, tehát tényleg nagyon ritka volt az elveszés, a elkomborlás, az inkább figyelmetlenségből, mert a jelzésre nem magunkat dicsérve, hanem egy követelményt teljesítve. Mindig is nagyon vigyáztunk. És volt szó róla, hogy a hivatalos természetjáró szövetség előírásainak megfelelő sávjelzéseket, ugye aztán vannak a forrásokhoz kör, a mely csúcsokra, a háromszöget, de ez nem jellemző a keresére, mégiscsak fönt felejtettük a nyugati rendszerben kidolgozott, nagyon ötletes dolgot. Nem kell ide könyv, nem kell leírás, kövessék a fehér pöttyöt, a sárga pöttyöt, az öt pöttyöt, úgyhogy hallgatóan beleegyeztek, és hát még most is majd a 41. túrán is meg lesz. 50-re jöttél, akkor fehér pötty, figyel, semmi más, ne a szép gyönyörű erdőben. Gyönyörködjél és élvezd a túrát, és ne a tépébet állandóan nézd. Hát itt azért a szeretnék megjegyezni valamit, hogy a újkor szelleme betört a mobiltelefonokra, gondolom. Igen. Én bizony tavaly előtt hoztak nekem egy képet, és nem a Gerecse 50-en történt egy gyerekcsoport van rajta, akkor már sajnos kezdett rosszul lenni a szemem, nem volt nálam a jó szemüveg, amit egyébként kellett használnom. Én egyből megállapítottam, hogy hát nagyon klassz, meg is számolom, 11-en vannak rajta, gyerekek túráznak. Azt mondják, hogy Zoli, nézd meg, vedd közelebb a szemedhez, megnézem. Hát megmondom, jó, hogy ülök most, de akkor ledöbbentem. Írd és mondd, a 11 emberből 9 nézte a mobiltelefonját, és úgy ment. És ment, mert előbb más nem láthatott a társának a lábanyomát, vagy éppen a cipőjét, vagy a lábát, és akkor azt mondtam, gyerekek, itt az új következő évek, vagy évtizedeknek a feladata. Csodálatos találmány a mobil, de túrázásra ne használják. Akkor a természetből semmit nem látnak. Igen. Biztonságot ad, ne az Isten elkeverne, segítséget ad, ne az Isten rosszul lenne. Ennyi ember között minden előfordulhat, de nagyon ritkán volt. Hál' Istennek kevésszer kellett közbeavatkozni, és akkor tudtunk segíteni. De én könyörögök, hogy próbálják kikapcsolni, vagy otthon hagyni azt a mobiltelefont, akkor, amikor ilyen nagyszerű túrára jönnek a Gerecse 50-re, de mondhatjuk ezt a rövidebb túrákra is, hogy a fiatalok túrázzanak, akkor fogják jól érezni magukat, akkor lesznek felszabadultak, és akkor ismerik meg a egységrendszerünket, a természetet, a fákat, a növényeket, a világokat, tehát lehet már tovább menni, és ott pedig már lehet hirdetni, amit a megyei szövetség is rendszeresen csinál. Túravezető képzés, és a túravezető képzésen pedig tanítani, hogy mit ne csináljanak, csak azt tanítani, amit elvárunk, illetve ami kellemessé teszi a természetjárást, vagyis élményt ad gyereknek, szülőnek, felnőttnek,
nyugdíjasnak egyaránt. Így van. És tulajdonképpen a rendszer az nem változott, tehát akkor mindenki kap egy plecsnit, mindenkinek van egy ilyen teljesítő lapja. Igen, indító lapja, tehát az az igazság, hogy saját, magát az oklevelet is saját magának fogja letölteni, tehát nem kell, hogy sorba állni az okleveljét, hanem mi rossz szóval, de mégiscsak kimondom, csippantani kell mindenhol az oklevelet. És akkor minden állomáson megkapják az igazolást, hogy ott voltak, kicsit megkihennek, hogy hozták magukkal a falatokat, megeszik, mennek tovább, teljesítik, és a legvégén pedig a számítógép mutatja, mindenhol ott volt, tehát kiadható a jelvény. Most ott levelet pedig ott volt el. Kinyomtatni saját magának mindenkinek. De hát a jelvények olyan gyönyörűek, hogy hát 40 év, 40 fajta jelvény. Tehát erre mindig is törekedtünk, hogy emlék legyen, és nagyon sokat ismerek, akiknek otthon a falon föl van, és gyűjtögetik, és hál' Istennek azt jelenti, hogy nagyon sokan vannak, azért a 100 000-et is már átléptük a 40 év alatt, akik szervezett keretek között. Csak a Gerecse túrán, természetesen más túrák is vannak, hiszen a megyénkben is közel 15 szakosztály van, több mint 1000 taggal, tehát remek, Komárom megye, hál' Istennek mindig az élvonalban volt. Ezt köszönhetjük a természeti adottságainak is, mert szerencsénk van, hiszen a Visegrádi hegységtől kezdve a Bakonyig, hogy úgy mondjam, érintenek természetesen a legnagyobb mértékben a Gerecse, de a Vértes is szép számmal, és olyan nagyon, tényleg nem kell hazabeszélni, olyan nagyon gyönyörű a táj jellege, és teljesíthető, tehát nem hegymászásról van szó. Nem mondom, hogy nincsenek emelkedők, de nem is alföldi járás, van alföldi kék is, van, aki azt szereti, tisztelem én őt, de a változatosság olyan gyönyörű, Esztergomtól Oroszlányig, hogy úgy mondjam, hogy ezeket a helységeket a Gerecse 50 alapján szépen meg lehet ismerni, és el lehet kellemesen tölteni, és lehet bővíteni, mind ahogy megtettük, néztük a térképeket, és nekem volt egy hiányérzetem, hogy Komárom megyének a déli vagy délnyugati részén, mintha nem lennének turistajelzések, akkor már a Bakony benyúlik Komárom-Esztergom megyébe, és azt gondoltam, hogy akkor a polgármesteri hivatalban dolgoztam rendezvény- és sportfelelősként, ezért találkoztam megyei értekezleten megyei polgármesterekkel. Tehát nem csak tatományaival, nem csak tataiakkal, hanem megyei polgármesterekkel is, és volt szerencsém valahol azt kitalálni vagy közzétenni, hogy ahogy a Gerecse 50 hozza és vonza az embereket, jó lenne ezt a kicsit fehér foltnak tekinthető, de látnivalóban mégis érdemes területet, a Bakonynak a részét. És amikor meghirdettük ezt, Súromot az első összejövetelünk, akkor legnagyobb meglepetésemre abban a térségben 7 község polgármestere megjelen, vagyis 7 község ajánlkozott arra, hogy rajtuk keresztül mehet, előtte természetesen megkerestük őket, a terveket elmondtuk, rajtuk keresztül mehetnek ezek az utak, és csodák csodájára egymás után alakultak. Ugye Csatkáról már említettem, tehát az közismert hely volt, akkor más leszéről ugye a, nem csak a Művelődési Ház, hanem a Táncsics Múzeum is vonzó volt. Igen, de ott volt a többi is, Bakony-Szombathelyi Réde, Súr, Aka is, ezek is, mondom, be fogjuk kapcsolni mindegyiket, és megterveztük a 32 km-es túrámat, mind a 7 község benne van. Úgyhogy vannak feladatok, és nagy örömmel vállalták ezt, és nekünk is nagy örömért, hogy ugye 10 évvel ezelőtt a Gerecse 50 bekerült a megyei értéktárba, most 2 évvel ezelőtt a Ásteszéri Táncsics IVV nemzetközi túra is bekerült, de örömmel mondom, hogy ezt mi már 27 éve csináltuk. Tehát kitaláltuk, hogy a Bakonyban is legyenek turista útvonalak, ne csak Ásteszére, ne csak Csatkára menjenek az emberek, hanem nézzék meg a többi helyet is, és miből lesz a Csereborá, szokták mondani, tanösvény, Súrona, Lomkorona, tanösvény, és most Rédén
fölavatták a 24 fenyő tanúsvényt. Nem csak a polgármesterek lettek nyitottak, hanem rájöttek, hogy lehet ide hívni embereket. Lehet, ez nem hegycsúcs, ez nem hegymászás, de kényelmesen lehet. Megnéztük, melyik az a pont, ahonnan a kilométerek rajcélrendszerben. Először sorban néztük meg, de mivel Bakony-Szombat egy távolságban nagy, hogyha elküldjük a turistákat, vissza kell jönni a célba, akkor az már kilométerben sok, ezért nem volt nehéz ránézni a térképre is. Ideiglenesen megjelölni Ácsteszél van abban a pontban, amelyet tulajdonképpen indítani is tudja fogadni is, tehát a rajcél, ki tudjuk, beszéltem az akkori polgármesterrel, azóta új van, az is magának vállalta ezt. De mind a 7 polgármester, én inkább ezt emelném ki, adta magát, és mindegyik morfondírozott. Azon hogyan hívhatnánk ide, van turistajelzésünk, nem csak múzeumunk, nem csak emlékhelyünk, hanem tanúsvényünk is van. Hívjuk az embereket, és próbáljuk ide kötni őket egyelőre egy hétvégére, aztán majd kitalálják, hogy hát nagyon hálásak voltak végül is ez a csatkai hétközség, Csatka mellett a további 6 község, tehát mind a 7 adta magát, és így létrehozhattuk, és működik. Tehát 27 év távlatában igazolni tudom, nincsenek ezrek mind a Gerecsében, de egy stabil 200-300 volt, amikor 400 is talán épp a 10-nél, meg a 20-nál, meg a 25-nél voltak, de nem is hajkolászunk, hanem az a lényeg, hogy a turizmus vérkeringésébe be tudtuk kapcsolni ezeket a területeket, amelyek Fehérfolt voltak, és rácsodálkoztak, hogy vannak szép erdők, vannak szép létesítmények, és lehet még kitalálni, hallottam még új tervekről is, ezek is meg fognak valósulni, és csábítjuk az embereket. Igen, és akkor itt picit térjünk vissza a Gerecs 50-re, hogy most jelenleg, hogy áll a helyzet, mert ugye én nemrég néztem a honlapot, és ott már a 10-es, 20-as az betelt, az biztos. Igen, én szerintem az 50 is be fog tenni. Igen, úgy néz ki már az is valahogy ilyen 89. Én nagyon őszinte és önkritikus leszek, én 6000-t javasoltam, 7000-en túl vagyunk. A 7000-en túl vagyunk, én szerintem a 30-en fog egyedül találni. Betelni, egy pár fog hiányozni. Hát azért el kell gondolkodni, hogy a 8000 az mennyire reális. El kell gondolkodni, de ehhez tanulságként szükség lesz most a 41. túrára is. Azt is föl fogjuk dolgozni, ellenőrző pontokat. Mennyire tudjuk úgy ellátni, hogy komfortos legyen már kiszolgálás tekintetében, mert azért annak se vagyunk hívek, hogy régen azt mondtuk, hogy vigyél zsíros kenyeret, almát is le van tudva arról, most már egy kicsit hozzák a hátizsákot, és most már egy kicsit többről van szó, de változatlan az a fő célunk, hogy 8-10 ezer ember nem feltétlenül szerencsés, hogy kint van a természetben. Nem is mondhatom meg, hogy mi a reális. Az igényeket mindenképp ki kell elégíteni, csak vigyázzanak az emberek, mert ha fölkészülnek, akkor nem lehet baj. Akkor azt mondhatom, kicsit ellentmondok az emberek, bármennyit elbír, de én azt mondom, hogy itt az erdőgazdasággal, a természetbarát szervezetekkel le kell ülni, át kell beszélgetni, mert nem titok, hogy mi bevállaltuk azt, hogy összeszedjük a ellenőrző állomásokon, meg útközben eldobott szemeteket. Én mindenkinek elmondom azt a borzadalmat, amikor enyhén szólva rosszul lettek, volt olyan év, hogy 100 zsák szemetet szedtünk össze. Ez hihetetlen, de kettőt fordult. Az autó, a teherautó, amit rendelkezésre kaptunk, és tudtuk pontosan, hogy 100 zsákot is kaptunk, korábbi évek tapasztalatai alapján 50-70-et adott a Vétesi Erdőgazdaság, akkor ennyit adott, de azt, hogy megtelik a 100 zsák, az álmomba se gondoltam. Úgyhogy ezért kell egy kicsit gondolkodni, valahol a józan ész szükség van rá kell. Szeretik az emberek, Budapesthez közel vagyunk, de ma már autóról beszélünk, tehát a közlekedés nem lehet akadálya. Most a rajcél, ugye ragyogó helyen van, együtt a vasútállomás, és együtt az autóbuszállomás is, tehát azt láthatják, hogy mindrendezők igyekszünk úgy kiszolgálni az embereket, hogy örökre emlékezetes legyen, de ne a szemét miatt, hanem az élmény miatt.
és az egészség miatt. Mert azért, aki 50 kilométert gyalogol, azt én hiszem, hogy fölkészül rá. A fölkészülés már gyógyulás, már jó egészséget szolgál. Ha meg teljesíti, akkor büszkén viselheti a jelvényt, rakhatja ki otthon is a szobája falára az oklevelet, mert azért megküzdött, teljesítette, és nem lett beteg. Sőt, egészségesebb lett, mert a gyaloglás, a friss időn, a jó levegőn való idő eltöltés mindenképpen hasznos. Így van, és tényleg készüljön fel mindenki, és tiszteljük a természetet. Tehát, ha elvisszük a telepalackot, akkor visszafelé már az már, ha már nincs benne semmi, akkor az még könnyebb, úgyhogy vigyük haza inkább a szemetet, és figyeljünk oda tényleg a természetre, hiszen hozzájárul, ahogyan is mondta, az egészségünkhöz is egy-egy ilyen túra. A Gerecse 50-nel kapcsolatban egyébként bármilyen információ, amire szükség van, az megtalálható a gerecse50.hu oldalon, minden információ ott megtalálható, úgyhogy aki még esetleg szeretne jelentkezni a 30-ra vagy az 50-re, mert arra még lehet, az itt megteheti, tehát gerecse50.hu, és nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Ezt.